Tartsd magad most rögtön! Hokodály, mit művesz? Ezt nem a bácsikátok, hanem az árruhás frontmester és Brokkal. Hogy mondhatsz ilyet a bácsikánkról, akire nem is emlékszünk? Most mondtad, hogy nem emlékeztek rá. És akkor jelent meg, amikor be akartuk kapcsolni a mosolygömböt. És a gömb még Morcvárost is fel tudná vidítani. Nos, szerintem Frontmester és Brokka bácsikátoknak álcázták magukat, hogy elpusztíthassák a mosolygömböt, és így Morcváros lakói örökre morcosak maradnának. Na persze. Mintha bárki is bedőlne egy ilyen olcsó és teljesen nyilvánvaló álcának. Hokodály egyszer robotnak öltözött. Bip, bap, bup. Hercegnő, te pedig Pet-Petnek öltöztél. Én vagyok a nagyon cuki Pet-Pet. Frontmester pedig mágikus hóembernek álcázta magát. Tényleg? Richard pedig egyszer egy kőnek öltözött. Boldog szülinapot! Az nem én voltam. A testőrérzékem sosem téved. Bebizonyítom, hogy ez itt nem a bácsikád. Nagyon durván! Hé! Hey! Nem tépheted csak úgy le egy idegen fejét, aki csak becsengetett hozzánk! Hát jó. Mikor láttad utoljára a hercegnőt? Most, ha jól emlékszem, a nagynénénk esküvőjén találkoztunk. Hogy hívják a nagynénit? Fliber nagynéni! Látod, Hokodály? Biztosan ő a bácsikánk, különben nem ismerné Fliber la-la-la-la-la nagynénit. Dr. Fox, igazságszérumot! A mindenit, jó vagy ez a tűz! Nem bánhatunk így egy vendéggel. Igaz, hogy nem emlékszünk rá, és úgy néz ki, mintha áruhába bújt volna, de akkor is családtagként üdvözöljük. Gyere, Dunkle Korn bácsi, jöhet a családi móka. Nagyon rossz érzésem van, Dr. Fox. Nem is tudom, szerintem hasonlítanak. A testőrérzékem nem téved. Szemmel kell tartanunk Dunkle Korn bácsit. Mi ez a maskara, Rick? A mindenit mindig is imádtam, a régi módi családi piknikeket. Igen, akkor gondolom a szendvicset is szereted. Most szépen leülünk és eszünk a szánkkal, ami mozog. Lássuk! Gyerünk! Finomnak tűnik. Most lebuktatlak. Aha, tudtam! Na hát, Dunkle Korn bácsi, mi is így esszük a szendvicset? Mintha rokonok lennénk. De hát ez egy nagy csaló. Nyugi, Hók, próbálj meg lazítani. Ó, tudok én lazítani. Addig fogom lazán vallatni ezt a nagybácsit, amíg fel nem fedi a valódi kilétét. Figyelem, itt az ideje a családi vizes lufi csatának. Yeah! Juhú! Megvagy! Lássuk, mit szólsz hozzá, ha ráthúzom a vizes lepedőt! Dunkle Korn bácsi, ezt kapd el! Aszta, ha ez tényleg Frontmester, akkor most írtóra dühös lehet! És most le az álcával! A 88-as árvíz óta nem voltam így elázva, emlékeztek rá? Nos, nem. Ne hiszük neked, bácsikám. Miket gondoltam? A következő családi program az ugrókötelezés lesz. Persze nem lesz könnyű legyőzni a jelenlegi bajnokot. Ugrókötélverseny. 402-403. Így van. Dunkle Korn bácsi legyen az első. Ő a díszvendégünk. Nem is tudom. Időtlen idők óta nem ugrókötelettem. Tudod, ki mond ilyesmit? Egy csaló! Nos, ragaszkodtok hozzá? Vigyázz, kész, rajt! Oké, adjunk neki. Dupla kötél! Lábbal is! Egy kis feszítés! Oké, Frog, ezt ugort át! Ez a fő hullám! A mindenit, azt hiszem elmondhatom, hogy most aztán alaposan lelettem kötelezve! Ez jó!